Sziasztok, Ivet vagyok, és ez itt a Csivetka videoblog. Ma egy olyan témát hoztam nektek, amiről, hát ami igazán sikamlós, és nem hiszem, hogy sok mindenki szeret róla beszélni. Már többször kaptam tőletek kérdést ebben a témában, plusz a múltkori tabu témás videóm alkalmával tettem fel kérdéseket nektek, és kínos kérdések érdekeltek titeket, és nagyon sok mindenki megkérdezte, hogy megcsaltam-e már a barátomat, vagy csaltak-e már meg engem. Mivel nagyon sok kérdés volt, és nagyon hosszú volt amúgy is a videó, így pár mondatban válaszoltam erre a kérdésre, és úgy gondoltam, hogy szerintem érdemes erre a témára szánni egy teljes videót, mert biztos vagyok benne, hogy nagyon sok mindenkinek nagyon jól jön, ha nem is most, de vagy a későbbiekben, vagy a múltra visszatekintve. Nagyon objektíven szeretném ezt a témát megközelíteni, annak ellenére, hogy már mindkét oldalon voltam. Szeretnék egy kicsi betekintést adni nektek, mint a férfi szemszögből, mint női szemszögből, az indítatásra, az érzésre, hogy ki hogyan éli meg. Nyilván nem tudhatok mindent, hogy ki hogyan éli meg, mert az emberek teljesen mások, és mindenki másként élnek dolgokat, sőt, valaki egyébként még nem is találkozott ezzel a fogalommal, lehet, hogy soha senki, tehát hogy lehet, hogy van köztetek olyan, akit soha nem csaltak meg, vagy aki soha nem lépett félre. Mindenki fogok vesézni ebben a videóban, és hogyha érdekelt titeket, akkor maradjatok velem. Először is szerintem fontos tisztázni, hogy mi a megcsalás. Nyilván mindenki számára más. Valaki annyira komolyan veszi a dolgokat, vagy annyira, nem tudom, rövid pórázon tartja a másikat, sőt saját magát is, vagy nem tudom, szóval szerintem az sem egészséges, hogy megcsalásnak számít az, hogyha mondjuk egy pasi megnéz egy lányt az utcán, és akkor kiakad, vagy hogyha flörtöl valakivel, és ez most fordítva is, tehát a csajodról is beszélhetünk, úgy öltözik fel, vagy bármi más valakinek, meg egyáltalán csak azt számít megcsalásnak, hogyha valamilyen valós testi kontakt létrejött a két ember között, például valakivel csókolózott a párod, valakivel lefeküdt a párod, valakivel viszony folytatott a párod, és a többi, és a többi. Én személy szerint nagyon elnéző vagyok, és lehet, hogy nem kellene ennyire lazának lennem, de mindig azt mondom Marcinak, hogy én azt a szabadságot adom meg neki, amit én is elvárok, és egyébként Marci tudja a legjobban tolerálni ezt a teret, amit én elvárok. A megcsalás tehát számomra az már testi kontakttal jár, és hogyha azt vesszük, akkor én minden egyes kapcsolatomban követtem el valamit, ami megcsalásnak számít. Itt most azért mondom, hogy megkövettem el valamit, mert nem feltétlenül feküdtem le mással, hanem volt, hogy csókolóztam, sőt inkább többször fordult elő az, hogy csókolóztam valakivel, miközben nekem volt egy ilyen vagy kapcsolatom, vagy egy kezdeti kapcsolatom, vagy egy kapcsolat vége. Nekem 20 pár évesen nagyon kicsúszott a lábam alól a talaj, és Kanadában főleg csináltam olyan dolgokat, amikor én is csak pislogtam, hogy ez meg mi a szar volt, és akkor ezt nem hiszem el, hogy velem történik, plusz így gondolkodtam rajta, hogy akkor most én mit is érzek, mert valahogy a lelkiismeret furdalás messziről elkerült, sőt, ugye a fájdalom is, mert egy idő után már immunis voltam. Nem tudom, hogy ezt most így magamban elzártam, vagy egyszerűen csak ilyen a személyiségem, vagy valami pszichológiai háttere van ennek, lényegtelen. A megcsalást mindenki másként éli meg, és most kettő oldalt szeretnék kiemelni, az, amikor te csalsz meg, de vagy az, aki félrelép, illetve a másik oldal, amikor téged csalnak meg, tehát a párod félrelép, és minden, ami ezzel jár. Hogyha lebontjuk a biológiai és ösztönös dolgokat, vagy így vissza utazunk az ős anyáinkhoz és ős apáinkhoz, ugye minden, tehát a férfinak az a dolga, hogy gyereket nemzen, a nőnek pedig az, hogy kihordja és az utódokra gondot viseljen. Ezért vagyunk teljesen másként kódolva, és nagyon sok könyv szól arról, hogy miből fakadnak ezek a férfinői különbözőségek, és miért vannak ezek kitalálva. Nagyon sok mindenki felháborodik, főleg a nők részéről, azért, mert a férfiak ilyenek, hogy egyszerűen csak el kellene fogadnunk, hogy nem véletlenül találta ki ezt a biológia, és erről a férfiak valójában nem tehetnek. Arról viszont már tehetnek, hogyha bizonyos lelki deformitások miatt ilyen-olyan dolgokat takarózva hazudoznak, manipulálnak, és a többi meg lelkileg terrorizálnak, na arról tehetnek. Itt most nem ezekről a dolgokról beszélek, hanem egyszerűen csak az alapindítatásról. A férfi mindig meg fogja bámulni a nőt az utcán, én ezzel már nem is akadok fent, sőt, Marcival együtt szoktuk stírolni a csajokat. Én valahányszor olyan közeli kapcsolatba kerültem egy férfival, hogy már idáig jutott a kapcsolatunk, én mindig mondtam neki, hogy nyilván bizonyos határokat betartva, én ugyanúgy a barátja is vagyok, nem csak a romantikus partnere, és hogyha arról van szó, akkor
nekem elmesélheti azt, hogy hogyan startolt rá egy csaj a munkahelyén, vagy bárhol máshol, én ezt nem veszem zokon, mindaddig, ameddig úgy gondolom, hogy a partner ezt megfelelően kezeli. Marci ugyanúgy el szokta nekem mesélni, hogyha valami van, én ugyanúgy meg szoktam vele osztani, hogyha valami van. A dickpikes képekkel is legelőször mindig hozzámentem, hogy nézd már, szerintem a hosszú távú kapcsolatokban erre amúgy is törekedni kell. Míg a férfiak legtöbbször csak azért csalnak, mert éppen úgy hozza az alkalom és nulla volt a kockázat, ellentétben a nők szintén biológiai megfontolásból sokkal mélyebb indítatással is félreléphetnek. Nálam legtöbbször ez volt az oka, hogyha félrementem, hogy magányosnak és nem kellendőnek éreztem magam. Most arra gondolok, hogy amikor a nő gondoskodik, akkor gondoskodik ugyanúgy a partneréről, ugye ő a család, úgymond fenntartója, család összetartója, és ugyanúgy, ahogy az utódról gondoskodik a férfiről, aki cserébe erőforrásokat ad neki. És most az erőforrásoknál gondolok a társadalmi státuszra, gondolok a vagyonra, gondolok bármi másra. Szóval az a lényeg, hogy míg a férfi erőforrásokat ad a nőnek, addig a nő biztonságban érzi magát a férfi mellett. És ez az idill egyébként úgy is jól működhet, hogy közben a férfi érzelmileg semmilyen szinten nem ad a nő számára. És a nő ilyenkor elkezd gondolkodni rajta, hogy az, amit én csinálok, az kevés, az nem jó, nem is szeret engem igazán, stb. És ezt a férfiak nem tudják megérteni, hogy nekünk nem arra van szükségünk, hogy folyamatosan ajnározzanak minket, hanem hogy tettekkel, gesztusokkal, vagy például én nagy érintésfan vagyok, érintéssel, állandó bujással, vagy jó, állandó bujás egy férfitől nem várunk el, de a lényeg az, hogy mindenkinek megvan a maga kis szeretetnyelve, amivel kifejezi, vagy éppen kódolja a szeretetet, amit kap. Amikor ezt a nő nem kapja meg, ezt a szeretetet, így vagy úgy a férfitől, akkor még azt is képes megvétózni önmagában, hogy ő mondjuk mint nő mi kellene bármilyen férfinak, vagy bármi más, és hogyha visszagondolok ezekre a helyzetekre, akkor én is kurvára elhagyatottnak éreztem magam legtöbbször, amikor félrementem, és amikor elhagyatott egy nő, akkor önérzetből kifolyólag hajlamos félremenni, és legtöbbször egyébként ezek nem azért vannak, mert ő most egy másik férfira vagy egy másik férfi erőforrásaira vágyik, vagy esetleg új életet akar kezdeni valaki mással, hanem egyszerűen csak be akarja magának bizonyítani, hogy ő már pedig ér valamit. Emellett letesztelheti a férfinak a génjeit, úgymond, hogy mennyire passzolnak, mert egyébként a szexben tud a leginkább kibontakozni azt, hogyha valakinek a génjei passzolnak, hogyha kettő ember kémiailag passzol, és a szex tökéletesen működik, illetve a nőnek egyébként, és ezt most szintén tudományos szempontból mondom, az orgazmusa alatt kinyílik a mészáj, és lényegében az orgazmus által a nő annyira megnyílik a férfi spermájának, hogy az be tudjon ágyazódni, hogy maga az, hogy valaki orgazmust tud okozni a nőnek, már az is egy nagyon nagy bizonyítéka annak, hogy ők biológiailag passzolnak, és a génjeik is tudat alatt a nőkbe van kódolva, hogy az alapján válaszolnak párt, akiknek mondjuk a génjei megfelelőek a saját génjeit továbbvinni, és az utódokban erős és egészséges gének fognak kialakulni. Nagyon sok a biológia és a kémia óra itt a háttérben, de próbálom elmagyarázni, hogy a férfiak és a nők hogyan választanak maguknak párt. Nagyon sokszor van kapuzárási pánik, nem csak a nőknek, hanem a férfiaknak is. És itt azért még belehoznék egy nem túl tudományos megállapítást, amit én a saját tapasztalataim alapján láttam. A megcsalások nagyon sokszor azért is történnek, mert az emberek egyrészt nem tudnak egyedül lenni, másrészt az egyik kapcsolatból úgy akarnak kiszállni, hogy már ott egy másik. Hogyha valaki úgy kezd ki veletek, hogy neki van barátnője, akkor figyeljetek oda rendesen, mert soha nem tudhatjátok, hogy mi a hátsó szándéka, és attól, hogy lehozza nektek a csillagokat az égről, még nem biztos, hogy jól jártok azzal, hogyha nála kötöttök ki. Hogyha te igazán kapcsolatot szeretnél, akkor meg felejtsd el azokat a srácokat, akiknek barátnője van, és az ezekkel járó nehézségek miatt nem kell, hogy fájjon a fejed. Az, hogy milyen érzés, amikor te megcsalsz, az abszolút emberfüggő. Szerintem mindenki, aki először valami rosszat követel, ami megcsalásnak számít, az társadalmi neveltetés, politika és a többi okokból, szerintem főleg a nők miatt nagyon sokszor lelkiismeret furdalással jár. Az első alkalommal emlékszem, amikor úgy kerültem bele egy ilyen szituációba, hogy egyáltalán nem is akartam, fogalmam sincs, hogy a mai napig miért kellett ennek megtörténnie, az Kanadában volt, még anno 21 éves koromban. Most nem akarok elárulni túl sok mindent, mert a könyvemre tartogatom, amit
írok, mindig elmondom nektek, hogy fog jönni a könyv nem sokára. Szóval nem akarok túl sokat elárulni, mert részletesen majd a könyvembe szeretném elmesélni, de 21 éves koromban én megcsaltam Marcit. És Marci erről nagyon sokáig nem tudott, és engem nagyon durván gyötölt a lelkiismeret furdalás, és én úgy csaltam meg Marcit, hogy nem akartam megcsalni. Nem feküdtem le a sráccal, de majdnem. Mondom, hogy a mai napig nem értem, egyszerűen csak volt egy ilyen elemi vonzódás a másik srác iránt, amit nem tudtam megmagyarázni, és akkor kezdtem el megismerkedni magával, csak a kémiai vonzalommal, meg későbbiekben az ebből fakadó fasztranszal, meg minden mással, amiket meg kellett tanulnom úgy az évek során, és akkor nagyon rosszul éreztem magam. Aztán utána, amikor már adott egy jó pár pofont az élet, és már nem tudom, a hanyadik alkalommal csalódtam egy fiúban, akkor már az sem volt probléma, hogyha egyik jött, a másik megment. És ez nagyon-nagyon rossz, és szerintem ezen dolgozni kell, hogyha ti is voltatok ilyen helyzetben, vagy vagytok ilyen helyzetben, mert én például úgy gondolom, hogy ezeket a dolgokat én nagyon durván el tudom ásni magamban, és minél inkább idősödöm, annál jobban kijön rajtam ez a... Hát én a csillagjegyemből fakadóan úgy gondolom, hogy nekem ez egy ilyen tipikus védekező mechanizmus, és a csillagjegyem rák egyébként, és nekem annyira király páncéljaim vannak, hogy még én is meglepődök rajta. És ugye nagyon tipikus emberi tulajdonság, hogy az ember falakat épít maga köré, hogyha megbántják, na most én nem falat építek, hanem falat, páncélt, és még egy falat. Ez nem olyan jó, mert ezzel nem tudod feldolgozni úgy a sérelmeket, mint ahogy kellene, és húzod magaddal a páncélod alatt, annak ellenére, hogy egyébként, ha már megpróbáltál újra fizikálisan, mert hogy a fizikai síkon az életben új lapot kezdeni, de saját magadban még ezt nem zártad le, sőt, azok a falak maguktól nem bomlanak le. Szóval ezért mondom, hogyha ilyen van, akkor járjatok terapeutához, coachhoz, vagy gyertek el hozzám majd a randi tréningre, ami nem sokára indul. Egyébként tudom ajánlani Kata barátnőmet coachingra. Kérjetek segítséget, mert ezek nem olyan nagynak tűnő, de egyébként elég komoly problémák, amik a háttérben meghúzódhatnak. Szóval valakinek nagyon durva lelkiismeret furdalása, valaki a lelkiismeret furdalástól fuldokolva egyszer csak úgy dönt, hogy mégsem lesz lelkiismeret furdalása, és úgy tud majd lavírozni a pasik vagy a csajok között, hogy az maga is meglepődik. Ezekre kell, hogy legyen gyógyír, mert hosszú távon nem működnek, és nem mondom, hogy király dolog a megcsalás, mert nagyon nehéz a megcsalás egyébként, főleg, hogyha az ember viszonyt folytat valakivel. Úgy gondolom, egy viszonyt fenntartani, az legalább ugyanannyi energia, mint egy kapcsolatot helyrehozni. És amikor valaki azon célból tart fent viszonyt, hogy kikacsingasson, vagy hogy kiléphessen az előző kapcsolatából, annak lehet, hogy nem 100 másik nőt kellene talomban tartani, hogyha egyszer borul a bili, akkor nem maradjon egyedül, hanem meg kellene próbálni a saját magában tisztázni a dolgokat, a másikkal tisztázni a dolgokat, és tiszta lappal úgy kezdeni, hogy nem egyik kapcsolatból ugrálunk a másikból. Nekem volt már rá példa, hogy egyik kapcsolatból ugrottam a másikból, nem volt megcsalás. Akkoriban még szilárd elveim voltak, és a másik srác, akivel utána összejöttem, ez így a Marcival első szakításom utáni barátom volt, akivel nem tartott sajnos sokáig, mert elmentem Kanadába. Szóval ő megmondta, hogy addig nem hajlandó velem találkozni, ameddig van barátom. És én ezt mondtam, hogy ez teljesen fair, meg nagyon, nagyon bírtam, hogy mindig őszinte, és talán ő volt az egyetlen srác, akire azt mondom, hogy ugyanúgy be tudtam benne bízni, mint Marciban, az azután következőkben már sehogy sem. Akkor azt tanultam meg emellett a srác mellett, hogy egyik kapcsolatból nem lépünk át csak így a másikba, mert nagyon meg tudja mérgezni a rákövetkezendő kapcsolatot, hogy ugyanazokat a dolgokat várod el az új partnerettől, mint amit az előző kapcsolatodban kaptál. Nyilván a rossz dolgok nélkül, de a rossz dolgokat te persze nem szeretnéd, a jó dolgokat meg nagyon szeretnéd, és hogyha azt nem úgy kapod meg, vagy nem azt kapod meg, vagy nem hagyod kibontakozni azt a személyt magad mellett, és saját magadat amellett a személy mellett, és nem tudtok kialakítani egy ilyen sajátos egyediséget a kapcsolatotokban, ami nem az előző kapcsolatot hozadéka, vagy egy ideál kapcsolat, amit magadnak megálmodtál, akkor elcseszed a kapcsolatot még mielőtt ez elkezdődne. Nálunk pontosan ez volt a probléma. Megcsalás szerintem sehogy sem egy jó dolog, de azt meg végképp nem tartom jónak, hogy azért csalogat az ember, ez legyen nő vagy férfi, mert próbálkozik azzal, hogy ki lehetne a következő potenciál, hogyha esetleg az, aki mellett van, az már nem olyan biztos. Na most pedig térjünk át arra, hogy megcsalnak. Az, hogy megcsalnak, az kurva szar érzés. Pont a minap dumáltam erről valakivel, nem akarok neveket mondani, és az a durva, hogy
ő leírta azt az érzést, ami egyébként bennem is végbe ment, amikor rájöttem, hogy az az ember, akit annyira szeretek és akiben megbízok, félrelépett. Nem is gyengén. Az az érzés az körülbelül az, amikor úgy semmisülsz meg, hogy először végigszalad rajtad a hideg, aztán a meleg, aztán megsemmisülsz, aztán kimegy belőled az erő, aztán az idegtől nem tudod, hogy most összeesd, felrobbanj, sír vagy megöld. Minden kavarok benned, és nyilván legszeresebben megfojtanád, de közben meg szereted, legszeresebben hisztérikázva megkérdeznéd tőle, hogy miért, de úgyse tud választ adni rá, vagy nem tudom, valami bullshitet előhoz. Nagyon-nagyon szar érzés megcsalva lenni, ezt tudom nagyon jól, és szerintem, hogyha valaki nézi ezt a videót, akit már megcsaltak és ennyire csalódott, az tudja nagyon jól, hogy miről beszélek, és ilyenkor felmerül a kérdés, hogy menjek-e, vagy maradjak. Na most pontosan emiatt csináltam meg egyébként ezt az egész videót, amellett, hogy egy pár plusz információt szerettem volna megosztani veletek így mindenféle oldalról, azért csináltam meg ezt a videót, hogy segítsek nektek egy kicsit tisztában látni, hogyha ti vagytok abban a cipőben, akit megcsaltak. Nyilván vannak notórius megcsalók, akik szintén nagyon mély lelki okokból és tudatalatt zajló mechanizmusok miatt, vagy sémák miatt folyamatosan félrekefélnek. Be akarják magukat biztosítani, nem vagyok a kapcsolatban, bla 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 bla, és erről ti nem tehettek, mert soha nem rólatok szól egyébként. Oké, vannak dolgok, amikről tehet az ember, mint partner egy párkapcsolatban, de úgy önmagában nem szabad a megcsalást magadra venni. Azzal, akivel beszélgettem a megcsalásról, én azt láttam az ő kapcsolatukban, hogy kurvára nem tudom, hogy miért voltak együtt. Tehát kezdjük itt. És az embereknek szerintem figyük sincs arról, hogy milyen egy jó kapcsolat legtöbbször. És a megcsalás az már sokszor akkor elkezdődik, amikor még maga a kapcsolat, meg az intimitás, meg a bizalom ki sem épült, és már akkor elkezdenek a partnerek kacsingatni, mert nincs egy konkrét elképzelésük abban, hogy mit szeretnének egy kapcsolattól, milyen partner szeretnének, fingjuk sincs arról, hogy ők maguk mit akarnak, csak legyen valaki, és ne legyek egyedül, ez a lényeg. És nagyon sokszor azért, mert biztonságos, mert megszoktam, mert nem akarok egyedül lenni, mert így a kényelmes, stb. Nagyon sokszor valakik leadnak az igényekből, és ott már, amikor az igények nem találkoznak, nem működik a szex. És értem, mi a fasznak kell együtt lenni. Amúgy nincsen érzelmi intimitás, tehát a szeretlek szót azt megszokásból mondjátok egymásnak évek óta, vagy állandó veszekedés. A kapcsolat dinamikája körülbelül úgy néz ki, hogy ha az egyik így elindul kifelé, akkor a másik utána, hogy jaj, ne menj, jaj, vissza. És amikor minden megint oké, és akkor a másik lenki, észszalad, és jaj, ne menj, jaj, és vissza. És a kapcsolat dinamikája tartja mondjuk a hévet, vagy azt az adrenalint, ami kell, hogy a kapcsolat menjen előre. Hát ezek a kapcsolatok egyébként előbb-utóbb megcsalásra, meg teljesen halálra vannak ítélve, és még egy csomó mindent lehetne mondani, példát, hogy mik azok, amikor valami nem stimmel. Én azt gondolom, hogy egy kapcsolat akkor jó, hogyha működik a szex, megvan a tisztelet, megvan a szeretet, mert a szerelem az addig működik, ameddig a dopamin az agyadban elnyom bizonyos agyi területeket, ami a valóság érzetedet ugye visszaadja. Szóval a szerelem az elmúlik, de a szeretet, meg a törődni akarás, meg a gondoskodás, tényleg a tisztelet, a megbecsülés, meg ezek a dolgok viszik előre a kapcsolatot hosszú éveken keresztül. És azok között, akik működik a kémia, vissza lehet hozni azt a szerelmet, vagy azt a konstant szerelmet fel lehet tartani, amivel nem laposodik el a kapcsolat. Én úgy gondolom, hogy amikor ezek az alapvető dolgok megvannak a kapcsolatban, és valamelyik partner mégis félrelép, azt hiszem, hogy ennek ellenére ez a kapcsolat még mindig működőképes. Valamikor amikor ezek a dolgok megvannak, amiket felsoroltam, hogy milyen egy igazán jó kapcsolat, akkor érdemes a kapcsolatért úgymond küzdeni vagy tenni, hogyha mind a kettő fél ugyanúgy akarja, hogy ez a kapcsolat megmeneküljön, még akkor is, hogyha az egyik vagy a másik fél félrelépett. Én már bocsájtottam meg megcsalást, és nem bántam meg. De ezt, hogy megbocsájtod, akkor tudod csak igazán jól csinálni, hogyha akkor abban a pillanatban, amikor megbocsájtod, eldöntöd, hogy ez a múlt, felhánytorgatni nem fogom, az első veszekedésnél nem fogom felhozni, nem fogok ezzel takarózni, védekezni, zsarolni, manipulálni, stb. Tehát, hogy ezt a dolgot ne használd fel, mint fegyver a partnereddel szemben a későbbi súrlódások során. Hogyha ezt meg tudod tenni, és őszintén meg tudsz bocsájtani, és nem mellesleg utána is őszintén meg tudsz benne bízni, akkor maradj. Hogyha ezek nem állnak fent,
és minden egyéb dolog, amivel egy kapcsolat már alapból halálra van ítélve, fennáll kettőtök között, és a pasi vagy a csaj notórius megcsal téged, te nem tudsz benne amúgy sem megbízni, az elejétől kezdve nem volt bennetek megbecsülés, az elejétől kezdve nem volt köztetek bizalom, az elejétől kezdve nem működött köztetek a kémia, az elejétől kezdve stb. Hogyha ilyenek vannak, akkor fogadd el, hogy ez megtörtént, ne vedd magadra, inkább légy hálás azért, hogy ez kibukott időben, és lépj tovább. Ennyi. Remélem, hogy hasznos volt ez a mai videó, és annak ellenére, hogy nagyon sok ilyen informatív dolgot árultam el nektek, még nem volt annyira nehezen emészthető, és remélem, hogy tudtam segíteni egy csomó mindenben, és remélem, hogy ezek által, az információk által egy kicsit érettebben és felnőttebben tudtok hozzáállni ehhez a témához. Bármilyen véleményetek van, vagy bármilyen gondolatotok merült fel időközben, vagy hogyha kérdésetek van, akkor írjátok meg nekem kommentben, igyekszem minden kommentre reagálni, hogyha kérdés van, akkor meg pláne. Thank you.